megdöglek. Nem jön segítség, csak Superman. Ősz meghalak őző. Max Payne győzhetek. Én jövök rá. Ez a felhívó kedvedő. Hello Superman, itt a kirakós. Van egy feladatod. Elraboltam az elnök fiát. Figyelj már ide, bassz meg! Van 5 percet, hogy megmenj, vagy különben meghal. Hát kezdődjön a játék. Micsoda? Elloptad az elnök fiát? Egyébként Clark Kent vagyok. A Superman. De nem mondjátok el senkinek. Átalakulok! Azt hiszem, az 2 másodperc volt. Tehát akkor kezdődjön a játék? Nem ilyen ugrabugrásdi játékra gondoltam, te állat! A gyerek életével játszol, ha megdöglik, menj meg, haladj! Jaj, tudom már, mire gondolsz. Nem érted, hogy a gyerek életével játszol? Vedd már komolyabbra! Haladj! Van még 10 másodpercet! Akkor suhanok. Nem vissza lehet güvet, passz! Hát. Hol vagy már? Itt vagyok, kamera, gyere már! Már érkezik! Hát eljöttem! Mit képzelsz magadról, kirakós? Hogy csak úgy ellopod az elnök fiát így önkényesen? Én bármit megtehetek! És ez a gorilláim! Kapjátok el! Hát még nem volt elég? Megölöm! Várjatok egy pillanatot. Várjatok. Fel kell innom anyut. Ó, szia anyu, figyelj, azt szeretném megkérdezni, hogy tudod, a 7. részben, Metropolisban, hogy is írtam ki a 2 embert, akik ott nekem jöttek? Ja, megfogtam és elhanyítottam őket. Oké, köszi, szia. Figyelj már, most már ki, meg paprikás krumpli jó lesz, halló? Mehet! Meg vagy kirakós, előre nem menekülhetsz! Én bármikor elmenekülhetek! Urak, csontjaim sajnos! Hát hová tűnhetett ilyen gyorsan? Nem tudom megtalálni a legjobb pillanataimban sem. Amióta van ez az internet. Segítség! Mi ez az ordítás? Segítség! Apró nesztelen füleim nem hallják, nem érzékelik. Van itt még valaki? Van itt még valaki? Én lennék, de mit akarsz, mikor én kirakós vagyok? Hát nem hol úgy vagy? tudod, hogy én hun vagyok? Hát persze, hogy nem tudom, hogy hol vagy. De mégis kirakós. Meg tudnád mondani, hol van az elnök fia? Haradjál rá! Az majd meg lesz! Köszönöm szépen. Gyalog megyek. Hát itt az elnök fia. Ezt is megtaláltam. Közelíts rá, kérlek. Az elnök fia. Köszi. Iszap Szentgrisztás elnökének a fia. Van valami pecsét vagy rangjelzés, hogy rám adhassd? Nincs, hogy rohadjál meg. Na gyere, megmentelek azért. Közben elmondom, amit akarok. Hát nem megmondtam, hogy nem szabad úgy elszökni otthonról. A következő részben ismét találkozunk.